Ez a feladat. 4. feladat. 5. Tehát eladott áru szállítására átlagosan hány napot írnak elő. Ha az ország eladóként nem jelenik meg a kereskedelmi kapcsolatban, akkor a cella maradjon üresen, és 2/10-esért legyen a pontosság. Na, akkor azt mondja, hogy hát hogyha ez nem 0, ugye, akkor jön az átlag ha-függvény, tehát átlag ha, a tartomány, amiben keresnünk kell, az ez. Itt én most ezt úgy írom, hogy nem húztam végig, hanem átírom 219-re. A kritérium az országnak a neve, hogy hányszor találja meg, melyik országot, és az átlag pedig a szállítási idő, amit megint nem írok végig, hanem kijavítom 219-re. Ez így most. A megoldás jó. Szűcsök meg. Nem jó. Visszamegyünk, mert ugye azt írja ki, hogy hamis. Tehát visszamegyünk a szerkesztőbe, és 2 idézőjelet írunk bele, mert így a hamisnál üreset fog megadni. És akkor amit kér még, hogy 2/10-esért pontossággal formázzuk, az pedig azt jelenti, hogy ezzel a módszerrel kell, tehát nem a kerekítés függvénnyel kell megoldanunk.